Kedves gyerekek! Azért volt ez a várakozás, mert kicsit jelképesen szerettük volna elkezdeni a közösségi versmondó rendezvényünket. 11 óra 11 percre vártunk volna, hogy a számok bővületében maradjunk, hiszen ma van a költészet napja, ami egyben József Attila születésnapja is, akinek kerek évfordulóját ünnepeljük ebben az évben. A közösségi versmondás egy hagyományteremtő szándékkal indult el annak idején, és mindig úgy alakult, hogy eddig valamelyik nagyon fontos nemzeti versünket, nemzeti imádságunkat szavaltuk közösen. Most érkeztünk oda, hogy a névadóhoz kapcsolódóan József Attila verssel készüljünk. A mai programunknak a menetrendje a következő lesz. Közösen elmondjuk a József Attila verset, ami ebben az esetben az altató lesz, aztán az óvodások lépnek föl, utána pedig igazi meglepetés csemegével várjuk a megjelenteket. Olyanban lesz részük, amit még eddig nem láthattak és hallhattak ezen a rendezvényen. Közben én nálam már 11 óra 11 perc van, úgyhogy elkezdjük. A felnőtt közönségnek mondom, hogy gyerekekkel úgy gyakoroltunk, hogy számoltam, és utána szerző, cím, és úgy kezdjük a vers mondását. Hogy gyerekek, ahogy a próbán elhangzott, 1, 2, 3, József Attila altató, lehunja kék szemét az ég, lehunja sok szemét a ház, Duna alatt alszik a rég, aludj el szépen kis Balázs, lábára lehajtja a fejét, alszik a bogát, Balázs, belealszik az ümmögés, aludj el szépen kis Balázs. A villamos is aluszik, s mi szenvedeg a robogás, álmában csönget egy picit, aludj el szépen kis Balázs. Alszik a széken a kabát, szunyadozik a szakadás, máma már nem hasad tovább, aludj el szépen kis Balázs. Szundik a labda, meg a síp, az erdő, a kirándulás, a jó cukor is aluszik, aludj el szépen kis Balázs. A távolságot, mint üveggolyót megkapod, óriás leszel, csak úgy ne kis szemed, aludj el szépen kis Balázs. Tűzoltó leszel, s katona, valakat terelő juhász, látod, elalszik a nyuga, aludj el szépen kis Balázs. Hát köszönöm szépen, nagyon jól sikerült, a próbákon sem volt ilyen egységes, nyugodtan megtapsolhatjuk magunkat. És akkor átadom a szót és a mikrofont, és megkérem, hogy jöjjenek ide az olisok. Szóltam a kis kertész, kora reggel tankon vagyok, kis kertembe kiszaladok. Várnak kérem a virágok, József szentű tulipánok, ha beszélni tudnának, de jó reggelt kívánnának. Hangoszóval köszönnének, szomszédkertnek, napnak, szélnek, de én így is érzem őket, látom milyen vígan nőnek, látom milyen vígan élnek, színe íjattal beszélnek, este alusznak a fák is, minden alszik a virág is. Nincs babjanuk, nincs bánájuk, mégis gyönyörű az álmuk.
napjutkáig ragyogtál. Jaj, Juhan Mende Muri Ógyi, Tusunára Sarokhám, Kamaftus Saromáró, Sarupányi, Ásmas Mande, Udversate, Kamaftus. Eddig hagyomány volt az, hogy a közösségi versmondáson a különböző korosztályok léptek föl. Most megpróbálunk egy kicsit újítani és változtatni. Hosszúpályi nagyközség önálló intézményeinek a vezetőit kértük fel arra, hogy egyik kedvenc versüket olvassák el, vagy szavalják el. Akik elfogadták a felkérésünket és a meghívásunkat, őket itt láthatjuk, és először szeretném szólítani Demeter Imréné Erzsikét, a Szociális Szolgáltató Központnak a vezetőjét, hogy legyen kedves és ossza meg velünk, hogy melyik az a vers, ami közel áll az ő szívéhez. Köszönöm szépen! Várnai Zseni, csodák csodája. Tavasszal mindig arra gondolok, hogy a fűszálak milyen boldogok. Újjászületnek, és a bogarak is mindig újra zsonganak, a vadárdal is mindig ugyanaz. Újjáteremti őket a tavasz. A tél nekik csak álom, semmi más. Minden tavasz csodás megújulás. A fajta él örökre megmarad, a föld őrzi az életmagakat. A nap kikelti, s minden újra él, hű, fa, virág, bogár és falevél. Ha bölcsebb lennék, mint amilyen vagyok, innám a fényt, ameddig rám ragyog. A nap felé fordítanám arcomat, s feledném minden búmat harcomat. Élném időmet, ameddig élhetem, hiszen csupán egy perc az életem. Az, ami volt, az már elmúlt, már nem él. Hol volt, hol nem volt, elvitte a szél. S a holnapon, azt meg kell érni még. Csillagmécsen, ki tudja meddig él. De most, e tündöklő sugár még rám ragyog, s ölel az illatár. Bár volna rá szavam, vagy hangjegyem, hogy éreztessem, amit érezem, ez illatot, e fényt, e nagy zenét, a tavaszi varázslat ihletét, mely mindig új és mindig ugyanaz. Csodák csodája, létezés, tavasz. Köszönöm. Következő, aki elfogadta a felkérésünket, Pásztorné Kovács Gabriela, az Egységes Óvoda és Bölcsőde vezetője. Megkérem, ő is ossza meg kedvenc versét velünk. Vas Albert, üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború, örökkévaló. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, ha sáska rágja is le a vetést, ha vakon túrja is a gyökeret. A világ fölött őrködik a rend, s nem víz magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak, az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csombból virradó tavaszra új erdő sarja győzedelmesen. S még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. Ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedékek örváltásain jönnek majd újra boldog építők,
és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Likasszák már az égben fönt a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok. És lészen csillagfordulás megint, és miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, s ki mint vetett, azon képen arat. Mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad. Polgármester úr szívesen eleget volna a felkérésünknek, de éppen egy protokolláris rendezvényen tartózkodik, ezért megkérte, hogy az önkormányzatot és a polgármesteri hivatalt is Széles Szabolcs jegyző úr képviselje. Megkérem jegyző urat, ő is szavalja el nekünk kedvenc versét. Köszönöm szépen. Ady Endre, az értől az óceánig. Az ér nagy, álmos, furcsa árok, kocsolyás víz, sás, kák alakják, de Kraszna, Szamos, Tisza, Duna, óceánig hordják a hagját. S ha rám dől a szitja magasság, a 100 átok fogja a vérem, a gátat túr föl 1000 vakon, az óceánt mégis elérem. Akarom, mert ez bús merészség, akarom, mert világ csodája, valaki az értől indul el, és befut a szent nagy óceánba. Végezetül én szeretném önökkel megosztani kedvenc költőmnek az egyik versét. Több versre is készültem, aztán, ahogy körülnéztem, a helyszínről eszembe jutott egy vers. Itt állunk a urasági nagymagtár előtt, ahonnan lovasúttal szállították be a szélős kertekből a gabonát, és Ady Endre Grófi Szérűn című verse jutott az eszembe. Ady Endre a Grófi Szérűn. Nyár éjszakán a Grófi Szérűn recsen a deszkapalánk. Asztag városban pirosan mordul az égre láng. Éjféli hajnal, szörnyű fényez, nincs párja, napja, neve, fut, reszket a riadt mezőn, az égő életheve. Koldus, rossz álmú zsellér ébredt, lompos búskutya csahol, az egész táj vadfájdalom, s a gróf mulat valahol. Szenes kalászok énekelnek, gonosz, csúfos éneket. Korgógyomrú magyar paraszt, hát mi vagyok én neked? Miért fáj neked az égő élet? Nincs benne részed soha. Ne félj, grófodnak lesz azért leánya, pénze, pora. Ne félj, a tél meg fog gyötörni, mint máskor, hogyha akar. Élethez, szemhez nincs közöd, grófi földez és magyar. S mégis, amikor jön a reggel, és pernyét fújnak a szelek, a Grófi Szérűn ott zokog egy egész koldus sereg. Siratják a semmit, a másét, a gróftán épp agarász. Érzik titkon, hogy övék e bús élet, s a kalász. Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket. Ezzel ez a mai gyönyörű, szép délelőttön megtörtént közösségi versmondásunk véget ért. Ígérem, jövőre is megpróbálunk valami meglepetéssel, új szereplőkkel, nem várt fellépőkkel kedveskedni önöknek. A nap további részéhez kellemes pihenést kívánok azoknak, akiknek pihenőidejük van. Az iskola tanulóifjúságának pedig jelzem, hogy amit megbeszéltünk, ha visszamegyünk, akkor mindenki az osztályfőnökével marad óra végéig, aztán pedig mennek a következő órákra. A görög katolikus hittanosoknak üzeni tisztelendő úr, hogy a mai napon a görög katolikus hittan mind a órarendbe épített, mind a fakultatív elmarad. Még egyszer köszönöm megtisztelő figyelmüket,
és remélem jövőre ugyanitt fogunk találkozni. Köszönjük!